Üdvözlök mindenkit, Dundár Krisztián vagyok, és megpróbálom tényleg helyére tenni a közösségi médiát, de leginkább arról szeretnék ezen belül beszélni, hogy mi az, amit mi itt túlmisztifikálunk. Hoztam hozzá számokat. Kicsit érezhető lesz, hogy az Egyesült Államok, ahonnan ugye a legtöbb ilyen idegen nyelvű sajtóanyagot lehet látni, azért jóval előrébb jár, mint mi. Ami ugye várhatóan pár év múlva nálunk is be fog következni, ha nem is minden. Úgyhogy elkezdem, és akkor majd kérdezzenek a végén. Online tanácsadóként dolgozom 3 éve, előtte az előbbi előadóval, Kis Lászlóval együtt dolgoztunk ennek a Borsod Online és társainak a felépítésén, majd pedig a Lapcomnál a Kisalföld és Dél-Magyar nevű szájtokkal, hasonló helyi szájtok építésével foglalkoztam. Főleg a médiapiacon dolgozom, kiadói ügynökségi oldalon, illetve néhány ügyfelem az egészségügyi és az FMCG piacon. Tagja vagyok a Szövetség az elektronikus kereskedelemért közhasznú szervezetnek. Hoztam néhány nézzenes adatot rögtön az elején, és ki is emeltem ebből a lényeget. Ezek májusi adatok, az oldalon eltöltött hálózati időkről szól. A Facebook, és ezek most csak Egyesült Államok piaca, nézzenes adatok 2011 májusából, a Facebookon 53 milliárd percet töltöttek a felhasználók. Én ugye ennyi elvesztegetett időt még nem láttam a világon, de ugye ha hozzáveszünk, hogy van körülbelül 700 millió regisztrált felhasználó, aktív felhasználó a Facebookon, és ennek egy jelentős része az Egyesült Államokban, ez ugye jobban magyarázható. Ám rögtön utána van egy leszakadás, és bár még mindig nagy számokról beszélünk, de nagyságrendekkel kisebb. A Blogger, ami ugye az Egyesült Államokban az egyik legnagyobb blogrendszer, 723 millió perccel. A Tumblr, ami a legnagyobb meglepetés ugye a magyar piacon, szinte alig ismert, 623 millió perccel. Aztán jön a Twitter, ami Magyarországon szintén alig látható szereplő, egy 50 000 körüli felhasználóval, ez egy 565 millió perc, és ezután a LinkedIn következik, ami szerintem ma a leghasznosabb, leghatékonyabb és legjobb példa üzleti szempontból közösségi média szolgáltatásra, ugye a sajátos és sikeres üzleti modelljével. Hogy honnan férnek hozzá, az is tanulságos, az Egyesült Államokban most már közel 37%-a, vagy közel 40%-a azóta a felhasználóknak mobilról fér hozzá ezekhez a közösségi hálózatokhoz. A magyar piacon ez valószínűleg még bőven 10% alatt van, hiszen az okostelefon penetrációnk is egy ilyen 10-15% körül lehet, bár erről nem hivatalos adatokat tudok csak. Vannak még további platformok is, ugye ezek leszakadó és csak színes érdekességként találhatóak itt, ugye a játékkonzolok, iPad-ek, internetet tudó tévék, e-readerek és az ilyen zenelejátszók, amelyek internetképesek. De ami itt a legfontosabb üzenet az az, hogy gyakorlatilag 10-ből 4 ember az Egyesült Államokban már a mobiljáról, többségében ugye az iPhone-járól nézeget és használgatja ezeket a közösségi hálózatokat. A Facebook mobilon a legnépszerűbb alkalmazás, hogyha a mobil irányból közelítünk, gyakorlatilag minden platformon a Facebook a legtöbb letöltött és használt alkalmazás. Azt jó tudni, hogy átlagosan egy ember 8-10 alkalommal használ egy mobil alkalmazást, amíg az a készülékén van, tehát így a teljes élettartama során, és hát a Facebook ez ugye hatványozottan nagyságrendekkel nagyobb szám. Ezt csak a játékok, illetve az Egyesült Államokban az időjárás alkalmazások tudják felülmúlni. Ezekből a nézzenes adatokból egyébként sokkal több van, ez egy ingyenesen elérhető report májusból. Tegnap linkeltem a facebook.com/dunder.hu oldalon, ha valaki meg akarja nézni, akkor ott letöltheti magának a teljes riportot. A Facebook egyik mellékhatásaként ezt tartjuk ma számon a forgalomterelést. Erről én tavasszal készítettem egy kimutatást, már a magyar piacon is egy ilyen 3 és 10% közötti forgalomterelési képessége van a Facebooknak. 3%, hogyha nagy látogatottságú tartalomszolgáltatókról beszélünk, és a 10-15% közötti akkor, hogyha ilyen üzleti látogatottságú és az üzleti felhasználókat jobban elérő, közösségi médiában egyébként is jobban uralkodó látogatókról van szó. Ami itt látható, ez az Egyesült Királyságban készült, a Tesco, az Apple és az Amazon oldalainak együttes látogatottsága, 2011 májusi adat. Gyakorlatilag a Facebookról és egyéb social jellegű hálózatokból érkezik a látogatottság 8%-a.
és ez egy növekvő tendencia. Tehát a keresés még mindig domináns természetesen, tehát még mindig Google-ben keresnek nagyon sokan ilyen jellegű márkákra, de az, hogy megjelent a semmiből, és ugye az ottani 10 milliós internetpenetráció mellett ezekre a szájtokra az a 8%-os elérés már nem nevezhető egyáltalán kicsinek. A Millward Brown publikált tavasszal szokás szerint egy legértékesebb márkák sorrendjét tartalmazó listát, és ezen a listán megjelent idén először a Facebook. Ez gyakorlatilag a 100 legértékesebb márka listáját tartalmazza, és a Baidu a 29., a Facebook pedig a 35. helyen nyitott idén először. És ami még érdekesség, ami szintén ugye az online térnyerését és a későbbi webes területeken a vásárlás befolyásoló dolgokra szeretném itt példaként hozni, hogy az Amazon egyetlen offline bolt nélkül megelőzte a Walmartot ezen a márkaérték listán, a 14. helyen található az idei listán. Még egy érdekesség, ezeket bekarikáztam ott pirossal, hogy a Facebook bár 700 milliós regisztrált felhasználószáma és a világ legnagyobb hype-jával rendelkezik, úton útfélen belefutunk, és az is igaz, hogy az Egyesült Államok display, tehát banneres hirdetési piacának 1/3 tudta magáénak már 2011 első negyedévében, ami óriási szám, de ezzel együtt is ugye a tavalyi árbevétele még egy ilyen szűk $2 milliárd körüli volt az eMarketer adatai szerint, és idén is ennek a duplázódására számítanak. Tehát ez még azért erősen felfutó ágon van, vagy meglátjuk, hogy mi fog vele történni, de érzékeltetésül hoztam, hogy a Google árbevétele közel $30 milliárd volt tavaly, akkor, amikor ugye a Facebooknak $2 milliárd körüli. Nos, ezen a színes diagramon nem tudom, mi fog látszani. Azt szeretném vele érzékeltetni, hogy azért a magyar piacon is történtek dolgok. Van középen egy választóvonal, ami nagyjából az ilyen Web2-es éra megszületését jelenti. Előtte is voltak már márkák, amelyek ilyen Web2-es jelleggel működtek. Még Magyarországon is soha nem hívták így például a startlapot, ami mögött egy több ezres szerkesztői gárda alakult ki. Most éppen közösségiesedni fog pár héten belül. Illetve hát itt van az első magyar unikum, az a VIV, a Who is Who, ami ugye 2005 végéig egy 100 000 alatti regisztrált felhasználószámmal rendelkezett, aztán ugye mindannyian ismerjük, hogy egy 4 millió fölötti regisztrált létszámig jutott. Ami érdekes ebben a diagramban, hogy olyan márkák jelentek meg a piacon az elmúlt 10-15 évben, amelyek egyrészt soha korábban nem léteztek, másrészt soha nem használtak hagyományos hirdetési csatornákat a márka bevezetésére. Tehát akkor hogy csinálták? Ezen én is nagyon sokat gondolkodtam, hát csak ilyen social network site-ból Magyarországon van 8-10 darab, és ugye ebből 2 szoktak emlegetni, a iVivet és a MyVIP, de egyébként ott van még mögötte a baráti kör, a Network, a Milgram, és még több másik, amelyekből kisebb-nagyobb sikerek lettek, illetve ott vannak más közösségi szolgáltatások, videószolgáltatás, blogszolgáltatás, hazai mikroblog szolgáltatás is létezett, amiből nem sok minden lett, majd később viszont mashupok formájában a Twitter mögé épülve lettek ilyen jellegű szolgáltatások. Tehát kialakult rengeteg olyan márka, amelyek a magyar piacon, és ez egyébként a nemzetközi piacra is jellemző, akár egy Facebookot, akár itt az alsó részen található bármelyik márkát nézzük, amelyek nem a klasszikus, hagyományos hirdetési csatornákkal épültek föl. Egy Sean Moffitt és Mike Dower nevű szerző publikált idén januárban egy könyvet, és készítettek hozzá egy ilyen ábrát, amit én lemagyarítottam, hogy mégis mi történt itt az elmúlt 10-15 évben. A közepére kell fókuszálni, ott vannak a hagyományos márkázási taktikák, amelyek ugye ma is léteznek, viszont ezek mellé alakultak ki olyan wiki jellegű márkázási technikák, amelyek lehetővé tették, hogy a klasszikus értelemben vett 0 forintos marketing büdzsékkel épüljenek ki ezek a márkák. Ugye a klasszikus hagyományos felületek, a tévéreklám, rádióreklám és egyéb felületek, amelyeket meg kell venni súlyos pénzekért, és ha egy picit nyitunk, akkor már ott megjelennek a középső körben az online marketing alapeszközei, a kereső marketing, a szöveges hirdetések, a szponzorációk, e-mail marketing és hasonlók. És hogyha teljesen kívülről nézzük a burkot, és ez leginkább ma az amerikai startup szférára jellemző, akkor megjelennek azok az abszolút marketing taktikák, amelyek itthon csak néha-néha láthatóak, hogy vásárló által generált tartalmakkal, crowdsourcing technikákkal, a leendő usereket bevonva együtt építenek fel márkákat.
Ilyen márka rengeteg alakul, a kicsik abszolút így indulnak, és így fejleszgetik a szolgáltatásaikat. Ugye én úgy gondolom, hogy ez tanulságosan szemlélteti, hogy milyen taktikák és egyébként milyen gondolkodás, milyen nyitottság, párbeszéd, interakció kell ahhoz, hogy ezek a márkák létrejöhessenek. És egyébként ugyanezek az eszközök kicsiben, nem mindegyik, de a magyar piacon is működnek. Itt a méretekből eredően mi ugye sokkal kisebbek vagyunk, itt sokkal nehezebb ilyen szolgáltatásokat bevezetni, de nem lehetetlen. A másik, amit a közösségi médiával, vagy a közösségi média térnyerésével látok, ugye itt nem csak facebookozás van, vagy facebookizmus, hanem egyrészt a Google találati oldalaiban a közösségi dolgok. Itt egy Google találati oldal, nem tudom mennyire olvasható, arra kerestem rá, hogy legjobb cukrászda Budapest, és ennek az első 7-8 találata látszik, amiben már nem csak a régi egyirányú tartalmak, hanem megjelennek az ilyen interakciós emberek által generált tartalmak, ezeket szoktuk UGC-nek, User Generated Content-nek hívni. Megjelennek a szavazások, a fórumok, most már a Facebook lájkok is meg tudnak jelenni a találati oldal egyes elemei között, illetve amiről keveset szoktak beszélni az ilyen konferenciákon, az ilyen kérdés-válasz jellegű oldalak, a legnagyobb magyar példa a gyakorikérdések.hu, az is itt található a 6.-7. találatnál. A másik lényeges dolog, hogy a nagy piacvezető, saját szegmensükben piacvezető szájtok, szolgáltatások is megjelentek a Facebook integrációkkal. Egyre több olyan szolgáltatást látok, és nem annyira még a magyar, de sokkal inkább a nemzetközi terepen, amelyek visszajelzéseket adnak, és összekötve a Facebookkal a saját ismerőseim véleménye alapján tudok dönteni egy-egy utazásról, vásárlásról. Itt a TripAdvisor, ami a világ legnagyobb ilyen review szájtja, hogyha utazási témáról van szó, és itt egy lisszaboni adatlap látható, és ugye látszik ott a felső sarokban, hogy be vagyok jelentkezve, a jobb szélen pedig látszik, hogy mely barátaim, Facebookos barátaim, ismerőseim jártak már Lisszabonban. Tehát ha én el akarom dönteni, hogy Lisszabonba akarok-e utazni, ugye volt régen lehetőségem útikönyveket olvasni, volt később lehetőségem az útikönyvek mellett websájtokon tartalmakat olvasni, illetve most már itt van a lehetőség arra, hogy megkérdezzem a barátaimat, vagy elolvassam az általuk írt véleményeket, review-kat, szavazásokat, és ez úgy érzem, egyre inkább fogja befolyásolni már a közeli években a vásárlói döntéseket, tehát a döntés előkészítésben közösségi médiának kimagasló szerepe lesz szerintem. Itt a Yelp, ami a magyar piacon nem ismert, ez gyakorlatilag egy ilyen Yellow Pages jellegű oldal, a piacvezető az Egyesült Államokban, nagyon sok városban, és főleg étteremre, de nem csak étteremre találhatóak rajta leírások, felhasználó vélemények, stb. És itt ugyanez a technika, a Facebook kvázi beléptető rendszerként működik a háttérben, ez lesz talán a Facebook egy másik lényeges szerepe, amiről keveset beszélnek. Itt is a számítógépen, amelyiken néztem, be voltam lépve. A Yelp, amikor megnyitottam, ezt rögtön felismerte, és rögtön jelezte, hogy vannak ismerőseim, akik ezen a Yelp nevű oldalon már jártak, és valószínűleg írtak véleményt. Tehát ha én az Egyesült Államokban szeretnék éttermet választani, már van 2 barátom, akinek a véleménye alapján, hát ez még ugye nyilván semmire nem elég, de már van 2 barátom, akinek a véleménye alapján már tudok dönteni. Ez az Egyesült Államok felhasználói számára sok 10 millió embernek jelent már döntési, előkészítési lehetőséget, hogy mások véleménye alapján döntsem. Néhány pontban összefoglaltam, hogy én mit gondolok a közösségi médiáról. Én nagyon sok felületen ott vagyok, nagyon sok olyan emberrel találkozom, akik azt hiszik, hogy csak a közösségi média lesz itt a jövő. Az nem kérdés, hogy van, lesz. Megyünk a social web irányába. A felhasználók már befolyásolják egymást a vásárlási döntéseik során, már bebeszólnak a márkáknak, gyakorlatilag elmondják a véleményüket, akár akarják a márkák, akár nem. Amit még a Facebookkal kapcsolatban látok, hogy ma a legnagyobb ereje a hírfolyam, ez a középen látható newsfeed. A magyar szolgáltatások ugye addig jutottak el sajnos, hogy létrejöttek ezek a kapcsolati hálók. A Facebooknak sikerült egyel tovább lépni azzal, hogy ezeket a hírfolyamokat sikeresen sikerült kialakítania, de
ha csak ennyi jel lesz, és az előbb említett ilyen beléptető rendszer és forgalomterelés, akkor nem biztos, hogy ez elég lesz hosszú távon, hogy a Facebook azért sok minden máson dolgozik még. Amit látok, hogy kezdenek megjelenni a vásárlás szolgáltatások a Facebookon belül. Ezt fogják hívni e-commerce-nek, vagy néhány szakmai cikket már lehet erről olvasni, hogy ahol a felhasználók vannak, ott érdemes eladni. Vannak már ilyen Egyesült Államok beli példák arra, meg talán egy-két magyar is, hogy már Facebookon belül is lehet értékesíteni. Technikailag ez már ma is lehetséges, mert van a legegyszerűbb módja, amikor ugye egy iframe-ben be lehet építeni egy weboldalnak a értékesítési csatornáját, de már önálló csatornákat, önálló alkalmazásokat is lehet létrehozni, és akkor a teljes értékesítési folyamat Facebookon belül történik. Ha abból indulunk ki, hogy nagyon sok felhasználó azért lájkol egy-egy rajongói oldalt, mert kedvezményeket remél később tőle, tehát olcsóbban szeretne valamihez hozzájutni, és ezt utána ott meg is tudja venni olcsóbban, akkor abban úgy érzem lesz valami ráció. A másik, amiről, ha jól tudom, nagyon sok szó volt ma délelőtt, az a mobil technológiák. A mobil technológiákban pedig az e-commerce, főleg a helyfüggés alapú vásárlási, impulzusvásárlási dolgok jöhetnek a következő években előtérbe. Ez sem egy releváns dolog még ma Magyarországon, de pár éven belül az lehet. Ha ma például valaki foursquare-ezik önök közül, és ismeri az Ötkert nevű vendéglátóhelyet, oda úgy tudom, hogy például néhány becsekkolás után egy ajándék pezsgő jár. Ismerek Miskolcon is olyan számítástechnikai üzletet, ahol x% kedvezményt kap az ember, hogyha előtte becsekkolt. Úgyhogy ha valaki karácsonyra számítógépet akar venni, hívjon fel előtte, és mondom, hogy mit kell csinálni. Úgyhogy azt gondolom, hogy az online költések egy része át fog csoportosulni a következő években egy picit az e-commerce és m-commerce irányába. Én azt gondolom, hogy nem a display hirdetések kárára.